Legyetek szerencsések, drága testvéreim! Aranyszemek Dani vagyok speciál. Ezzel a dallal az Iváncsik Mikinek szeretnének kedveskedni a drága kedves családja az 54. éve születésnapja alkalmával. Drága Miki bátyám, fogadd ezt a dalt nagyon-nagyon sok szeretettel a te kedves feleségettől, a Marinényémtől. Sok szeretettel a te drága gyerekeid is szeretnének kedveskedni neked. Speciál a Ginny, a Renato és a Mikike. A te drága szép unokáid, a Benny és a Brian. A te drága vejed, a Krisztián, és kívánnak neked nagyon-nagyon sok boldog születésnapot, erőben, egészségben tudjad elérni még 100 éven keresztül. Legyél szerencsés, drága Miki bátyám! Ta veszsz a baktáló! Haza is kellene már elmenni, de valamit fog az asszonyom mondani. Jaj, de mit fog az asszonyom mondani? Mindent Drága Miki, mint tégedet, jaj, de mindig ne zavarlak, fáj a szívem, ha nem lát, hát a de lát. Ajajaj. És akkor mondja a Miki bátyám, se valé? Rájön nekem az én szívem, ó, mert a családom mellettem van. Jaj, de ma lesz a tettem, csinálom én a kedvemet, mert itt vannak a gyerekeim önben. Életem de vár. És akkor a Miki bátyám mondja, drága testvéreim, legyetek szerencsések egy életen keresztül! Ott én tudtam én, hogy jó lesz. Mindig még napokat, mindig még napokat meg de vár. Mert a családom mellettem van, de vár. Nekik adom a mindent. Nem de vár.
is, legyél szerencsés a családoddal együtt. Ott eljön, megyek én már odafelé. A Marinak háza felé. Yo no lo lazo de quedar, de voy a su prima ragyognak rád a csillagok tudják, hogy jaj, de tudják, hogy boldog vagyok én. Jaj,